Tiszteltek, köszöntöm Lukács Mikit, régi barátom, aki minden mérkőzésen otthon, otthon is idegenben is, gyakorlatilag vezetője volt a Budafoki Ultra csoportnak. Mióta tart ez a szerelem a budafoki labdarúgás iránt? Hát tulajdonképpen több éve. Ugye helyi lakosként, azért patriótaként ez azért meghatározza a történetet, úgyhogy tavaly óta meg aztán ez abszolút előre vitte a történetet. Úgyhogy azon vagyunk, hogy itt azért a kerületben is feldobjuk az ultra életet, illetve a szurkolást. Budafokon ez nincsenek hozzászokva, de hát mi próbálunk ezen változtatni. Abszolút pozitív dolog. Ott vagytok idegenben, és legutóbb Gyirmóton egy busznyian. Én is találkoztam veletek vidéken, ha más nem 10-12 ember mindenhol ott van. Hogyan fogadnak a vendégcsapatok? Hogyan tűnik az fel, hogy mindenhol ott a Budafok tábora? Hát próbálunk ezen is változtatni, hogy azért ugye a drapi, illetve a Budafok felirat az mindenhol ott legyen, és tudják azt, hogy igenis vagyunk, és megmutassuk azt országszerte, hogy azért igenis meg tudjuk magunkat mutatni. Csodálatos teljesítmény, ezt ki is hangsúlyozom. Ráadásul úgy, hogy mindannyian tudjuk, hogy ugye Fradi, Vasas, Újpest szimpatizánsok vannak. Ez gondolom nem okoz feszültséget a csoporton belül. Nem, abszolút nem. Tehát van itt Vasas, Honvéd, Fradista ugye többségében. Nem, hát mi mindannyian patrióták vagyunk, tehát mi a kerületet próbáljuk, illetve Budafokot próbáljuk előrébb vinni. Hogyan fogadja a csapat vezetősége, hogy ott vagytok mindenhol? Egyre pozitívabban. A játékosoktól meg abszolút pozitív visszajelzést kapunk. Ezzel kapcsolatosan folyamatosan kapom a játékosoktól is a pozitív dolgokat. Észen is látod. Igen. Abszolút, úgyhogy ez nekünk nagyon jól esik egyébként, és pont ezért határoztuk meg azt az irányvonalat, hogy az őszi szezontól aztán még jobban buszos túrákkal előre fogjuk vinni ezt a dolgot. Köszönöm szépen, és a mai meccshez is jó szurkolást kívánok neked, és remélem, hogy kiszurkoljátok a győzelmet a Budafoknak, mert ti is hozzájárultatok ahhoz, hogy a csapat elkerült a kieső zónába. Én köszönöm szépen, hajrá Budafok! Tiszteltel köszöntöm valamennyi kedves nézőnket. Utolsó forduló a Mercantilbank ligába az NB2-ben, és milyen jó ezt kimondani, ugye kedves budafoki hívek, hogy a rosszon érik, nem a kiesés ellen küzdenek, a 12. helyen állnak 45 ponttal, magad is csak bemaradtak magabiztosan, és ha győznek ezen a mérkőzésen, akár 11-ek lehetnek. A budafoki ultrák üdvözlik a budafoki fiúkat, ők nem voltak legutóbb 50-en, kérem szépen Gyirmóton, és kiszurkolták azt, hogy a csapat 2-1-en nyerjen idegenbe, míg mostani ellenfelük a Soroksár, akik a 4. helyen állnak, a Budaörs, akik a 4. helyen állnak, 2-2-t játszottak a Soroksárral. Nézzük a vendég zöldfélek összeállítását, akik üdvözlik a közönséget, őket is elkísérték, hogy 50-en, úgyhogy nagyon jó kis futball hangulat kezd kialakulni. Az ellenfélve 1-essel kapuban Demjén Patrik, 2-es Oldé Norbert, 3-as Fényes Szabolcs, 4-es Kékes Alexander Riát, 6-os Csobánki Ádám, középen 5-ös Tányéros Ádám, 7-es Sabján Máté, 8-as Lengyel Béla, 10-es Citkos Péter, 9-es Pető Bence Ákos és 11-es Szinán Megyes játszik, Kemenes Sajbán, Gyurác Fodor, Pálincsár Szánt és Adamcsek üldögél, Bognár György szakmaigazgató kispadján, Bognár György kiváló, sokszoros válogatott játékos az MTK-ból, és a francia Toulonból is ismerhetik. Jobban ismerik a Budafokot, 1-essel Szabó Balázs, megingathatatlan most már pozíciója a csapatban, 3-as Margéti Csandor, 22-es Kíz Kornél, 6-os Gubacsi Zoltán, 24-essel Forgács Péter, középen 10-essel Kovács Dávid a csapat kapitánya, 15-ös Mas Máté, 16-os Filko Attila, 19-es Vanko Imre, elől 20-assal Kelcsú Bence István, 18-an Kokenszki Norbert, Csizmadia Csaba a csapat kapitánya nincs itt, hiszen ő a székely válogatott a Londonban, a regionális és különböző területek világbajnokságán vesz részt. Tuvalut 4-0-ra és Zimbabwe tartománya, Hamrek tartomány csapatát 5-0-ra legyőzték, és most játszanak majd Padániával, Észak-Olaszország annak tartománya és területe, amelyek emlékeztek, a független Padániát követelte, és el is akartak szakadni. Ők is legyőzték mindkét ellenfelüket, igazi csoportdöntő lesz, és hát örüljünk annak, hogy Csizmadia Csaba képviselheti Magyarországot, az egykori kiváló Fradi és most budafoki játékosról van szó. Szabó Barnabás és nagypapája végzi el majd a kezdőrugást. Hosszú idő óta Budafok szurkoló a nagypapa, és hát valószínűleg látják a kisfiút is rosszornéli mezben. Ő is alig, hanem a budafokiak szerelmese lesz. A mérkőzés előtt riportot láthattak Lukács Miklós a budafoki útnak vezetével. Zengenek itt, és lengenek a budafoki zászlók, és zengenek a dalok.
baloldalt az ultrák, és szépen megtartít előttünk a szektor, és oldalt is mondom, még egyre többen jönnek, és legalább 50-60-an elkísérték a Budaörs csapatát is. És néhány szólt a Budaörsről, 1924-ben alapították ezt a csapatot. Elég sokáig a megyei bajnokságban vitézkedett, de aztán 2003-tól az MB3 tagja lett, 2008-tól 2012-ig az MB2-es tagságot is kivívták, 2012-ben ugyan kiestek, de 2015-től újra MB2-esek voltak, stadionjuk az Árok utca 1250 néző befogadására alkalmas, és néhány olyan játékos, aki megfordult Budaörsön és híres, hát Szűcs Mihály, a Ferencváros bajnok kupagyőztes labdarúgója, aki a BL sorozatban és BL csoportkörben is játszott a Fradiba, és például Babolcsi András, a kiváló kapus, aki válogatott kerettag is volt, és a Vasas csapatában húzott le sok évet. Szól a budafoki biztatása mindent bele, és elindult a játék. Elmondom még egyszer, 11. a Dolog, 12. a Budafok, aztán a Magyaróvár, a Kazincbarcik, a Csákvár, a Siófok, és 17. az Ete, míg kieső pozícióban jelenleg a Szeged, a Szolnok és a Sopron. Na nézzük Vankót, aki beküldi Kovácsot, aki nagyon gólérzékeny játékos, hát ha lesz egy lecsorgó labda, de Vankó az ő rúgó technikájával, kérem szépen, onnan kapura is csavarhatja ezt a labdát. Rá is teszi Vankó! Nagyon jó lövés! A 7. percben Vankó lövése fölé száll. Kérem szépen, jól csinálta Vankó, meglepte a kapust, aki bizony csak szemmel verte ezt a labdát. Egy jó kiugrás. Itt egy lehetőség, egy esés, 11-es, egy esés, 11-es. Talán kicsit könnyű szívvel fújja be Ducsei József a 12. percben, de a 12. percben kiharcolt egy 11-es sajbán Máté, és 11-eshez jut, kérem szépen, nem is a 11. percben, 11-es a Budaörs javára. Ez nagyon nem tetszik a Budafoknak. Hát, most mit mondjak, nem ültem vonalba. Összeakaszkodott a két láb, de a budafoki fiú hozzáért a labdához is. Ha akarom, vemmes, akarom, nem vemmes, szokták mondani, mikor a lovat akarja eladni a kupec. Nézzük a 11-est, amit Cvitkovics Péter, az NB1-et is megjárt, egykori MTK-s vagy debreceni játékos végezhet el Szabó Balázs kapusnak. Szabó azt mondja, itt állok a vonalon. Na nézzük, Cvitkovics és Szabó. És Cvitkovics elmozdítja Szabót, és a háló belül a 11. percben Cvitkovics góljával 1-0. Vankó ráteszi, mellé megy, nem sokkal bizony. A 14. percben Vankó lövése mellé száll. És Vankó közel megindul, semmilyen budaörsi törvényt nem tud, mert nagyszorú, elcsik Vankó, és a játékvezető nem fúj semmi. A 29. percben egy Vankó szóló. Újabb budaörsi akció. És ott a második gól, újabb budaörsi akció, és a második gól előre vetődve érkezik 9-essel Pető Bence János. És a 33. percben az elalvó budafoki védők között megszerzi a második gólt. Úgy tűnt, hogy nem lesz semmi az akcióban. Oldaladogatás, ívelés, és miközben a budafoki védők álmélkodnak, szinte térdmagasságban vetődik Pető Bence. És Pető Bence fejesek kifukosítja a hálót. 0-2, 33. perc. Nem mindenki érkezett még vissza. Remélik, hogy nem maradnak le azok a budaörsi gólról, mert nem lesz budaörsi gól. Ott ez ívelés, egy fejes, és lesz budaörsi gól. A harmadik gól, megint álmélkodnak, és a kisember Vas Máté akar felugrani a két fejjel magas Csobánki Ádámmal. Ez nem sikerül, és a kapitány fejesével a 47. percben 0-3. Kovács mellett kírják, Kovács, egy jó csel, kicsit megrángatják, jó labdát tesz Pölöcskének, Pölöcskei, gólhelyzet, Ellói Pölöcskei, gól! Ellói Pölöcskei, és gól! Az 54. percben Kovács szemekkel ugratja ki sarokkal Pölöcskeit, Pölöcskei átveszi, és ha nem is a kapus szeme közé, de a jobb keze mellé, félmagasan bebombázza a budapok szépítő gólját, 54. perc Pölöcskei góljával, 1-3. Ott van Vankó, Vankó gyors játékos, lefutja ellenfelét, kékesít középet, ez Pölöcskei gól! Csodálatos támadás végén, Vankó lefutja védőjét, beteszi, és Pölöcskei estében a 63. percben, kérem szépen, 3-2-re csökkenti az állást.
A harmadik perc 2-3. Elérhető közelség van a Budafoknak. Az egyetés közben egy hatalmas fűtgomba durran. És Pölöske is durrant, hiszen két gólt vállalt eddig a két Budafoki gólba. Dicsék meg Mankót, aki remekül húzott el Kékesi mellett, betette a labdát, és a lövés kihúposította a felső sarkot. Cvitkovics Péter lesz az, aki beíveli. Óriási forgalom a 16-oson belül, nagyon kell vigyázni, mert két fejes gólt is kapott már a Budafok. Ugye Csizmadia hiányát azért megérzik. Nagy lövés, óriási védés, és két óriási védés. Szabó Balázs két nagy védése, 67. percben. Lengyel Gurigázik, Vas Máté keményen lépett oda, és megvan a labda Budafoknak. Vas Máté belevágja az ellenfélbe, óriási hiba és gól. Vas Máté óriási hibája eldönti a meccset. Vas Máté, aki jól játszik a meccsen, 2-3 és támad a Budafok, és lehetőségei vannak. Vas Máté belevágja az ellenfélbe, az ellenfél köszöni, és besétál a kapéig a 84. percben. Hát kérem, 2-4. 2-4, nem ezt érdemelte a Budafok, azt kell mondanom. Nem ezt érdemelt, és nem ezt érdemli Vas Máté. Kis szöglet, Margitics visszateszi, Vankó egy csel után fogja középre évelni. Vankó tekeri, a kapus mellé ült. Visszahúzzák, kim volt már az alaponon túl. Felszabadít a Budafok, és ebben a percben lefújja a játékvezető. Utolsó hazai mérkőzésén szép számú közönség előtt 4-2-re vereséget szenvedett. Egy előkelő negyedik helyen álló csapattal a Budafok, de az egész éves teljesítménye, különösen a hajjáért minden dicséretet megérdemelnek a piros-feketék. A végeredménye búcsúzom, BMT-je Budaörs 2-4, a Budafok csönd nélkül bennmaradt, hogy milyen pozícióban, azt csak akkor tudjuk meg, hogy a többi mérkőzés véget ér. Viszont látásra, viszont hallásra.